A kimerültségtől téldre esett, majd hanyat feküdt a hideg földön. Könnyes szemével az égre merett, és remegő ujjaival megszámolta a maradék rőszert. 5 lőszere maradt mindössze. Gyakorlott mozdulatokkal a lőszereket becsúsztatta a tárba, a tárat visszatette a pisztolyba, és csőre töltött. Még mindig zihálva kapkodta a levegőt, mikor messziről egy helikopter rotorjának hangját hallotta. Felállt és az eget kémlelte a kis épület felett, ami a találkozási pont volt. Egy emeletes kis épület, magas kerítéssel körbevéve a tetején szöges dróttal az erdő közepén. Mellette egy katonai teherautó állt, platóján egy ormótlan nagy lokátorral. Percek múlva az épület felent megjelent egy Mi-26-os harci helikopter, melynek korábbi típusait az afganisztáni háborúban használták. A rabosztus gép áthúzott a fák felett, akár egy hatalmas ragadozó madár, majd lassan elkezdett leereszkedni az épület mellé. Zinyika minden erejét összeszedve elkezdett a gép felé rohanni. Az Mi-26-os mindössze 3 méterre lehetett a földtől, mikor a helikopter gép puskája vadul elkezdte lőni az erdő szélét. Késő volt. Gyorsan mozgó, rohanó alakok érték el a helikoptert szemből és hátulról, ahova a két oldalsó gép puskás nem tudott tűzvédelmet biztosítani. A helikopter belső tere hamar tele lett rángatozó testekkel, vérrel és groteszk emberre egyre kevésbé hasonlító lények sziluettjével. A tapasztalt pilóta a helikopter oldalára és hátuljára kapaszkodó testekkel mit sem törődve megpróbált felemelkedni. Ekkora már a gép fedélzetén, a pilótát leszámítva, mindenki halott volt. A csecsen háborút megjárt pilóta tudta, hogy másodperceken belül kitépik az ajtót, mely a pilóta fülkét választja el az utastértől. A gyors teremtmények sáskaként tapadtak a pilóta fülke üvegére, és pokoli ábrázattal meredtek a középkorú pilóta felé. Utoljára ránézett hidegkék szemével a felesége és a 10 éves fia fényképére, ami a műszerfalon volt. Nagy levegőt vett, és kikapcsolta a hátsó propellert. A hatalmas, ragadozó madár saját tengelye körül forogva süvítve zuhant le a fák közé, ahol a saját tölteteinek robbanása pusztította el magát és támadói jó részét. A detonációba az egész erdőből remegett, s fénye pár másodpercre megvilágította a sűrű, sötét rengeteget. Itt a vége, hasította felismerés a lány agyába. 4 lőszert ellőtt a támadóira, az utolsót magának szánta. A fegyvercsövét az álla alá tette, mihez hozzáragadt hosszú, sáros szőkehaja. Nem akarta, hogy eleve nem falják fel. Mutatója ráfeszült az elsütő billentyűre. Nem pörgött le előtte az élete. Hirtelen reflektorok fénye vakította el, és motorok zúgására lett figyelmes. Sorozatokkal szállták el a rárontó zombihoz hasonlító humanoid lényeket. 6 quad motor bukkant elő a fák közül. Reflektorok és gépfegyverek torkolat tüzével eresztettek mennyei fényt a mindent elnyelő sötétségre, pár másodpercnyi védelmet nyújtva a démoni lényektől. Egy hatalmas termetű fegyveres ugrott le az Zinyikához legközelebb lévő motorról, és lőszer hiányában csatabártként használta a gép karabélyát. Maradék 1 lőszerét elhasználta éppen neki ugró támadójára, de csak lelassította. Mégis elég ideje maradt, hogy elővegye a tőrét, majd támadója szeme közé szúrja. Üres pisztolyával pedig oldalról rettentő erővel fejbe csapta. A következő pillanatban oldalról érte egy lökés, oldalra esett, feje pedig egy fatörzsnek csapódott. Közel járt, hogy elveszítse eszméletét, miközben kábultan felrakták az egyik jármű hátuljára. Folytatjuk.